Hogyan emlékszik vissza a 2 évvel ezelőtti szétválasztásra? Ha így visszagondolok rá, olyan, mintha most lenne az egész, tulajdonképpen egész jól vissza lehet az ember emlékezetébe tenni, hiszen ez egy életet befolyásoló részvétem volt ebben a műtétben, úgyhogy tulajdonképpen szinte az első perctől kezdve emlékszem, és a mai napig követjük a kis ikreknek a sorsát. Mi volt a feladata a szétválasztás során? Az előkészületekben nagyon nagy szerepünk volt, felvettük a kapcsolatot a kinti kollégákkal, próbáltunk egy listát összeállítani, hogy mi az, ami feltehetően majd szükség lesz ott kint, és kommunikáltunk, hogy mi az, amit be tudnak szerezni. Ugye ennek a felkészülése az nagyon-nagyon nehéz, hiszen nincs erre számottevő irodalom, nem úgy van, hogy egy általános műtét, hogy megkérdezzük a kollégát, hogy tapasztalata mi, tehát nagyon nagy tapasztalat erre nincs. Ez egyszer kihívás és feladat volt már ebben az egész folyamatban. Az altatás, a szétválasztás során a műtőben a gyerekeknek a stabilitásának a biztosítása nagyon röviden, és hozzá tartozik nem kis feladat a műtétet követő rövid távú, illetve hosszú távú kezelés az intenzív osztályon. Mikor hozzákezdtetek az altatáshoz, úgy kezeltétek, hogy ez 2 külön ember, és mindenki megkapja a saját dózisát, vagy okozott ez fejtörést? Hát ez egy jó kérdés, mert tulajdonképpen elviekben így kell kezelni, másodszorban pedig nyilvánvalóan, mivel volt közös keringésük, ezért ezt előre kiszámítani nem lehetett, hogy mennyi gyógyszerre, illetve hogy lesz szükségük rá, és hogy milyen párhuzamba történjen a 2 kisgyereknek az elaltatása. A gyógyszer beadását úgy beszéltük meg, hogy mondjuk azért volt tapasztalat, mert Magyarországon ugye volt már a szétválasztás előtt többszöri altatás, és az itthoni kollégák mondták, hogy az egyik kisgyereknek beadva szép lassan átkerül a másik kisgyerek keringésébe, de mind a 2 oldalon fel kellett készülni teljes mértékben. Ez tulajdonképpen lépésről lépésre történt, az egyik kisgyereknek beadtuk, tehát ott volt a legnagyobb felkészülés, és utána mellette biztosítva a másik félnek is a stabil keringését, légútját, de ő extra későbbiekben kicsit eltolt idővel, de szüksége volt a gyógyszeradásra, igen. Természetesen az infúzió külön-külön ment, hólyagkatéter, óradiurézis, tehát a óránként ürített vizeletmennyiségnek a nézése, ez folyamatosan ment, és a keringésük is. Mind a 2 kisgyereknek volt artériás kanülje, ez azt jelenti, hogy a monitoron folyamatosan láttuk az állandó vérnyomásukat. Mennyi vér fogyott el a műtét alatt? A keringésük, a 2 kisgyerek, tehát körülbelül 6-szoros vércsere történt a gyerekeknél. Tehát nem lehetett nagyon kiszámítani, ezt milliliterre ezt nem lehetett kiszámítani. Annyit tudok, hogy folyamatosan, amikor szóltunk, hozták, előkészületek során felkészültünk, hogy megfelelő mennyiségű, illetve minőségű transzfúziót, vért kapjanak a gyerekek, és mindig a paraméterek adták meg, hogy most éppen mennyire van szüksége. Számtalan vérgázt néztünk, és a vérgáz egyik értéke az a vérkép is volt, tehát ebből is már láttuk azt, hogy esetleg most mennyire van szükség. Itt hallgató, gondolom sokan csak a szó szerinti véradásra gondolnak, a vörös vértestadására, de plazmát kellett adni, és az úgynevezett véralvadási faktorokat kellett pótolni. Ezt vittük is ügynét Magyarországról, úgyhogy ezt teljes mértékben folyamatosan biztosítottuk számukra. Milyen gyakran találkozik egy orvos sziámi ikerpárral, ezt a statisztikát megnézzük, akkor mondhatnám azt, hogy extrém ritka, ugyanis egyrésztről a sziámi iker szülések nagyon ritkák, 50 000 szülésre jut sziámikre, és annak a kb. 2%-a a kraniopagus, tehát a fejüknél összenőtt ikreket jelenti, és így egy kicsit így a statisztikákkal játszva, ez több ezer, ilyen 5000 évnyi munka kell ahhoz, hogy valaki orvos az élete során egyszer találkozzon egy sziámikerekkel, és hát most akkor én azt mondom, én 10 000 éves vagyok, ugyanis orvostan hallgató koromban
Ez egy szülészeti gyakorlat volt, már úgy mindenki elment, késő délután mondták, hogy egy nagyon gyors császármetszés, és kéne segíteni bemosakodni, hát gyorsan segítettem, előkészület, azt tudták, hogy ikerpár fog születni, ezért is volt ez a nagyon gyors készülődés, és amikor kezdték kiemelni az egyik kisbabát, vele együtt jött a másik, úgyhogy így mondhatom tulajdonképpen, hogy én az extrém ritkaságot most sokszoroztam, és ezért tényleg 10 000 év gyakorlatom van ebben. A korábbi interjúk során tapasztaltam, hogy több orvos és a csapattag is azt nyilatkozta, hogy nem egyértelmű ennek a műtétnek a megítélése, kapnak szemrehányásokat is, hogy ez egy kaland volt, ezt nem lett volna szabad elvégezni. Van-e arra példa a közelmúltban, hogy másokon is megtörtént ez a műtét, és esetleg nem is volt sikeres? Igen, tőlem is, illetve kollégákkal is többször beszéltünk erről, hogy kellett-e, nem kellett ez a műtét. Én nem is a sikerszót használnám, hanem etikailag jogunk volt-e például arra, hogy 3 éves gyerekek felett, nem mi, a szülőkkel együtt döntsünk. Persze a sikerkérdése, ez egy nagy dilemma volt, hogy ki mit nevez sikerkérdésnek. Ehhez azt szeretném mondani, hogy így módon összenőtt fejjel élni, 2 különböző lélek és 2 különböző test, az nagyon-nagyon nehéz. Igen, van és lesznek is műtétek, ezeknek a halálozása nagyon magas, erről már volt szó több riportban, úgyhogy mindenki tudja, hogy elég magas, 50-60%. 20-25%, hogy mindketten nagyon jól túlélik, 25%, hogy egyikőjük sem éli túl, vagy az egyikőjük hal csak meg, műtét alatt, illetve közvetlen szakban. De visszatérve a fő kérdésre, én olvastam, illetve az előtte az ember már utána nézett dolgoknak, meg hallott is még ettől függetlenül egy iráni ikerpárról, olyan 26-28 évesek voltak, szintén kraniopágus, tehát fejüknél összenőtt felnőttek már. Az egyikőjük, ha jól emlékszem, jogász, másikőjük újságíró volt, teljesen más érdeklődéssel, teljesen más habitussal, és egyszerűen képtelenek voltak az életüket egymás mellett így leélni, úgyhogy felnőtt korban vállalták azt, hogy műtét, azt hiszem így megy a YouTube-on, vagy valahol így lehet megtalálni, hogy míg a halál el nem választ, tehát ők mindketten tudatukban voltak annak, hogy milyen szövődmények lehetnek, főleg felnőtt korban, ők ezt aláírták, vállalták a műtétet, és sajnos mind a ketten meghaltak, az egyikőjük rögtön a műtétet követő pár órán belül, a másik hölgyet próbálták megmenteni, de a műtét vége felé halt meg. Tehát, ha így nézzük a siker kérdését, akkor igen, nem tudni, hogy a gyerekek mit tettek volna pár év múlva, és hogyha az egészségkárosodást nézem, akkor ugye, ahogy nőnek, egyszerűen a gerincük is elferdült, tehát egy torz felnőtt formát is vennének fel. Úgyhogy visszakanyarodok, csak azért mondom, hogy sokféle következménye van annak, hogy valaki valamelyik testfelénél, főleg a fejénél össze van nőve. Igen, én azt tartom, hogy a kiindulási pillanathoz képest, amikor tudtuk, csináltuk, de mindenkiben az ott volt, hogy jaj, éljék túl, igen, sikeres volt ez a szétválasztás, hiszen az egyik kisgyerek teljes értékű életet fog élni, valóban a másik ikerpár sérült több oldalról, de én ezt mondom, nem is inkább így a siker szóval, hanem 2 test szétválasztása úgy, hogy egy esélyt adva annak, hogy új életet és más életet éljenek, és az egyikőjük teljes mértékben így lesz. Nem lehetett volna tudni, hogy később mi történik. Hát, hogy mikor volt az a pont, hogy megnyugodtunk? Tulajdonképpen most. Ugyanis a műtét alatt, vagyis kezdem előről ezt a kérdésre a választ, mert itt hallottam a kolléganőm riportját is, vagy aki beszélt arról, hogy milyen kihívásnak mentünk elébe. Én erre azt tudom mondani, hogy számomra, amikor elindultunk a szállodából a műtőbe a kórház felé, és mi intenzívesek, anesztesek beszálltunk a katonai autóba, akkor egyértelműen Apollo 11 jutott eszembe, hogy föllőtték őket az űrbe,
szépen minden meg volt ott és szervezve, de nem tudták, mi vár rá, annak ellenére, hogy a holdat tudtuk, hogy hol van és hogy működik nagyjából messziről. A másik ilyen pont számomra, amikor nekem nem is a műtőben, amikor szétválasztották, illetve széttolták a két asztalt, az egy jó érzés volt, de annyira dolgoztunk, hogy nekem az tudatosan még nem realizálódott az agyamba, tényleg nem, mert annyira dolgoztunk, hogy örültem, de kész. És amikor kiértünk, már nem tudom, 36-38, nem tudom hányadik órában az intenzív osztályra, és arra emlékszem, hogy úgy zsongott minden, jött messziről mindenkinek a hangja, és mondták New York Times, sikerült, és ott láttam a két intenzív osztályon külön lélegeztetőgépen bekötött fejjel a kis lánykákat, na, bennem akkor volt az első, hogy ezt megtettük. Persze tudta az ember, hogy most következik az intenzív osztálynak a kihívása, ami, mint az elején is mondtam, a rövid posztoperatív szak nagyon kritikus volt, de a hosszú távú intenzív osztályos kezelés, amit a kollégám ugye ott maradt hosszabban, menedzselte, szintén kritikus volt, de hogy tényleg sikerült, az most, igen. Igen, túl vagyunk rajta, igen. A siker kérdéséhez még egy következő gondolatot mondanék. Nagyon kár, hogy nem tudjuk az időt visszapörgetni, mert ezt a kérdést a műtét előtt kellett volna feltenni egymásnak, hogy mielőtt neki menjünk, mit tartunk sikeres műtétnek, vagyis szétválasztásnak. Tehát ki mire gondol? Arra gondolunk, hogy szó szerint effektív szétválasztjuk a gyermekeket, nem halnak meg a műtőben, mert nagyon magas az intraoperatív halálozás a kraniopágusz gyerekek szétválasztásának, vagy azt tartjuk, hogy mind a ketten ugyanolyan életminőséggel, vagy azt tartjuk, hogy csak az egyikéjük sérül, a másik tovább ugyanolyan életminőséggel él, mint előtte. Úgyhogy ezt kár, hogy nem tettük meg, hiszen akkor most ez a kérdés nem lenne itt. Mert ha most őszintén mindenki önmagához, és ezt tőlem is többször megkérdezték, hogy ezt sikeresnek gondoljuk így, akkor azt mondom, hogy igen, mert előtte örültünk volna ennek. Senki nem gondolta, remélte, de nem volt biztos benne, hisz nem lehettünk biztosak abban, hogy a műtét alatt, illetve közvetlen a műtét követő napokban nem fog-e meghalni mindkét kisgyerek. És most hagyjuk is a gyerekek sorsát, megkérdezem én, hogy akik műtőben dolgozunk, akár mint mi anesztesek, intenzívesek, vagy a sebészek, mit tartanak sikeres műtétnek? Tehát nem csak itt kell feltenni ezt a kérdést, hanem bárhol, és sajnos igen, benne van az esélyben, és ezt le is iratják, minden műtét előtt aláírják a hozzátartozók, betegek, hogy sajnos lehetnek szövődmények. A legnagyobb odafigyelés, tudás mellett is.